osztály, uram. Készen állunk az akcióra, uram. A Galaxis csapat vár önre, uram. Dr. Barnes, McCartney vezérőrnagy van itt. Táplálja be az adatokat a kijelzőbe. Azt mondja, uram, hogy tiszta képe van? Az érzékelők adják ezt a képet, uram. Csak annyit tudunk róla biztosan, hogy hívójele H725. Egészen normális kölyöknek tűnik. Meg lehet valamiképpen tudni, hogy hány éves? Ha emberi lény volna, nem okozna gondot. 10, talán 11, de tekintve, hogy egy másik bolygóról... Pontosabban a halakcsillagkép távoli részéből. Ez nem valami nagy segítség nekünk, doktor. Több millió ilyen kölyök van az államokban. Hogyan akarja megkeresni? Doktor? Nem lesz könnyű, uram. Előttünk ismeretlen okokból valami seriff vette a srácot a szárnyai alá. Soha nem maradnak sokáig egy helyen, nehogy leleplezzék őket. Mozgásukat ezen a körön belül tudtuk lokalizálni. Vagyis az X14-es hosszúságú B-szektorban. Ezzel a problémával már találkoztunk. De most már többet tudunk róla, uram. A srác olykor-olykor egy sugárpisztollyal játszadozik, s vettük a szignáljait a nagy frekvenciájú vevőnkön. Úgy, szóval azt akarja mondani, hogy várjunk ölbetett kézzel, amíg ez a földön túli srác, vagy hogy nevezi, ő játszadozni kezd a pisztolyával. Ha szabad azt mondanom, fején találta a szöget, uram. Rendeljen el vízriadót, és azonnali akciót, kapitány! Megértette? Igen, uram. Utánam, fiúk! Itt Toász kapitány a stratégiai parancsnokságról. Parancsolom, hogy gyertek ki a házból! Semmi esélyetek a menekülésre! 10 másodpercet kaptok! Vagyis az időtök már majdnem letelt! Még 6 másodpercetek van, és betörjük az ajtót Marion McCartney tábornok a sziklafejű parancsára! Talpra, emberek! Maga ennek a körzetnek a serifje? Láthatja. Ismer maga egy földön túli lényt, akinek a neve H725? Hogyne. És tud róla, hogy át kell adni a katonaságnak? Igen. Parancsolom, hogy azonnal szolgáltassa ki. Nem. Mi az, hogy nem? Úgyhogy nem. Gyenge válasz. Próbáljon meg valami kielégítőbbet. Felszívódott. Igazán, nincs ugye hová. Hát az apja érte jött egy űrhajón és magával vitte. Magának aztán jó képzelő tehetsége van, hülyének néz engem, igaz? Igen. Bemutatjuk Bud Spencer főszereplésével a Sheriff és az idegenek című olasz filmet. Magyar hangok: Bújtor István, Székely Dávid, Gálvölgyi János, Hallman Péter. It's amazing that I ever get by what happens to me. I think you'll agree like this number two. Well, what would you do? I ask for the bill to my despair. Magyar szöveg Szalóki József, hangmérnök Szakáli Mátyás, szinkronrendező Vajda István. Fényképezte Franco Di Giacomo. Zene Guido és Maurizio De Angelis. Írta Marcello Fondato és Francesco Scardamaglia. A szinkron a Pannonia Filmstúdióban készült. Forgalomba hozza a Mokép. Rendezte Michele Lupo. Nem volt hülyeség, amikor azt mondtam, hívd az apádat, hogy elrejtőzhess az űrhajójában. Igen, igazad volt. Nagyon jó ötlet volt. De
jegyezd meg, az apám azt mondta, hogy legközelebb már nélküle kell boldogulnunk. És azt üzenné neked, hogy nem ugrálhat le ide csak úgy 10 percenként. Ez az egész próbálkozás, hogy elrejtselek az emberek elől, nem kimondott öröm. Még ha én lennék az apád. Miért pont engem szúrtál ki? Miért pont engem szúrtál ki? Számolok! Tessék elbújni! 1, 2, 3! Itt számos, nem tudja parancsnok, ki nem lesz hívják a kutyát. Bum! Oké, tábornok, a háborúnak vége. Karácsony van és vacsoraidő. És hála neked, most már munkanélküliként vacsorázunk. Én mondtam, hogy nagyon sajnálom. Ide figyelj, öcsi. Tudod, hogy hány állam van ebben az országban? 2 millió? Nem, 50, és mi 1 év alatt 6-ot bejártunk közülük. És nincs körzet, ahol 1 hétnél tovább lettem volna sheriff. Azért, mert te nem tudsz normális gyerek lenni. Nem is vagyok normális gyerek. De legalább úgy viselkednél. Semmi szükség arra, hogy minden 15 percben köré csődüljön mindenki, hogy lássa ezt a csoda gyereket. Nézd, megígérem, soha többet nem csinálom. Komolyan? Akkor kezet rá. Mint férfi a férfival. De ne feledd, ha itt a földön egy férfi nem tartja meg az ígéretét... Akkor szétporlad? Hát nem porlad szét, mert ha így volna, akkor nem sok ember élne a földön. Még ha nem is vagy normális, szabályos földlakó, azért van egy kis karácsonyi ajándékom a számodra. Köszönöm. Szívesen. Ezt ne csináld! A csomagot kézzel bontják ki. Bocsánat. Így már sokkal jobb. Na figyelj ide! Én is szeretnék ajándékozni neked valamit. Ó, csak ugyan? Csukd be a szemed. Oké, becsukom a szemem. Lehet? Igen, már lehet. Tetszik? Hé! Te elloptál egy szopós malacot a földön túli hókuszpókuszaiddal. Kezdem azt hinni, hogy direkt azért jöttél ide a földre, hogy engem bosszants. Ünnepélyes ígéretet tettél, még kezet is adtál rá. De talán tehetünk egy kivételt. Nem. Szó sem lehet róla, nincs kivétel. Ez elvi kérdés, öregem. Varázsold vissza az egész kaját a származási helyére. Lehet? Befejezted? Igen. Egy malac! Én a szendvicsekre gondoltam, nem a malacra. Jó szándékú tévedés. Well, I'm telling no lie. Every time that I try to do anything right, I end up in a fight nearly every night. And the lady I'm with, well, she usually says goodbye. It's amazing that I ever get by. What happens to me? I think you'll agree. Like dinner for two, well, what would you do? I ask for the bill, and to my despair, my money's not there. Mister, nothing goes right. Everything's wrong. Nothing goes right. Leave me alone. Let me go home. Look at me now.
Hé, mi a baj? Semmi. Klassz. Itt a Monroe VHD jelentkezik az éter hullámain, Vini Hallgat Moszkójából, és még egyszer, itt a VHD. Jó reggelt kívánok mindenkinek! Na és most lássuk a mai horoszkópot. Nagy nap ez a tolvajok, a koldusok, semmire kelők, csirkefogók számára. Tehát ha bárki ilyennel találkozik az elkövetkezendő 24 órában, akkor rejtőzzön el a sokliban, mert nincs serifünk, aki összefogdosná őket. E város elöljárói és polgárai keresnek egy olyan embert, aki becsületes, bátor és kész elvállalni ennek az egykor boldog városkának a serifségét. A fizetés magas, a lakás kényelmes, a koszt prima. De félre a tréfával, emberek, találnunk kell egy jó serifet. Monroe Eldorado napi ünnepségei egy hét múlva kezdődnek. És ha nem találjuk meg a rendőrét, aki kézben tartja a dolgokat, akkor megint ki kell hívnunk a nemzeti gárdát, úgy, mint tavaly. Nem hallottad? Serifet keresnek. Többet hallottam, mint amennyit akartam. Ezek egy hadsereget keresnek, nem egy serifet. Tudod, tetszik nekem ez a hely. Mi a neved? H725. Na látod. Vagyis Charlie Warner. Minnesota unokája vagyok, és a néniket helyeiből jöttem. Te a nénikém másodunoka öccse vagy. És Minnesotából vakációra jöttél ide. Helyes. Még ő mondja nekem, hogy helyes. Hajat vágok, borotválok, pillanatra megállok, volá! Hajmosás, fejmosás, ragymosás, gyorsmosás, vérmosás. Miért állt meg? Jó napot! Bonjour, monsieur! Arcanemes bőre teljes, ön számára a legjobb helyez csücs. Kis ujjamban minden fazon nálam tanult szakmát szaszon. Charlie Gatsby Eaton, válogathat Eaton. Hülye gyerek, hű, de bizarr. De a taris menő stílus, ha monsieur olyat akar szakált, a Jézus Krisztus, a kétszárú is praktikus, vagy egy Franco Ferdebarkót, azon cuppan csak jól a csók. Igen, de én azért jöttem, mert hallom, hogy serifet keresnek. Á. Azt akarom megkérdezni, hogy hol lehet folyamodni. Maga serif akar lenni itt Monroe-ban? Jaj. Attól függ. Jaj. Na nézzük csak magát. Jaj. Így első látásra meg is felel, ha? Nem is olyan rossz. Nem is olyan serif. Fogd a szád. Olyan serif fazonja van, de valahogy mégsem. Mégsem nem igazán serifé. Nem. Az a baj, hogy valahogy nem elég... Súlyos. Nem. Nekünk olyan serif kell. Akiben több az elegancia, igen. Ez az. Kész röhely ilyen ódivatúan öltözni. Nem túl szép nadrágtartót hordani, amikor nadrágszíjat is lehet. Hát persze, de én csak arra az esetre hordom, ha... A szíja eleget. Pontosan. Mert az ember nem tudhatja, hogy mikor enged el, és csusszan ki belőle. A nadrágom! Figyelje magát! Nadrágom! Figyelje magát! A nadrágom! Figyelje magát! A nadrág! Figyelje magát! Figyelje magát! Figyelje magát! Figyelje magát! Nadrágom! Úgy érzem, nekem is. Ó, ez a rohadt ajtó. Ki az a személy, aki itt serifeket alkalmaz? Elmegy a cipőbolt mellett. És fordul, jobbra fordul, és talál egy rádióbodegát, bemegy, keres egy bizonyos Howardot. Világos. Jöjjön, fiatalember. Ez az a ház. Prima kis kégli, déli fekvésű, panorámás ablakok, magnóliák, nektárédes szőlők. Na, jöjjön, nézze meg. Masszív építmény, dupla gerendázat, szóval ilyen házat ma már nem csinálnak. Hát igen, azért nem markolja meg túl erősen. Na, előre megyek. Zsalus ajtók vannak, hogy a szúnyogok kívül maradjanak. Egy kis luxus nem árt. Azt szoktam mondani, hogyha az ember... Az ember rájön a fortéjára... Hé!
Kicsit berosdásodott. Nem, csak rá kell jönni a nyitjára. Nem kell más csinálni, mint a megfelelő helyen egy kis nyomást alkalmazni. Ezek a kulcsok... Mennyi ideje annak, hogy a legutóbbi serif itt lakott? Na, nem mondja azt, hogy ez az ajtó elrettenti magát. Nem kell ide más, csak egy kis kerés. Igen. Érdemes megnézni, ha az ember egyszer bejut. Menjen odébb. Ezt én is megcsinálhattam volna. Hát... kerüljön beljebb, ne álljon itt olyan szertartásosan. Érezze magát otthon. Kicsit rusztikus, de van benne eredetiség. Nem igaz? Igen. Mondja, ki volt itt a legutóbbi serif? Buffalo Bill? Bevallom őszintén, nem igen figyelem az idő múlását. Ez elég gyenge pontom. De hogy válaszoljak a kérdésére, ami igaz, az igaz, már elég régen serif nélkül vagyunk. Na, de hát ha majd le lesz itt porolva, akkor fogja csak látni, hogy a ház tökéletesen be van rendezve a legapróbb részletekig. És mégsem voltunk képesek serifet találni. Hát ez furcsa, hihetetlennek hangzik. Ugye? És hol a polgármester háza? Pont magával szemben. Aha. Egyébként itt lakik a városi bíró, és a tűzoltók tiszteletbeli főnöke is. Engem is akartak serifnek, de ez nem lenne túlságosan demokratikus. Nézze meg, milyen tágas ez a konyha, akár egy táncterem. Ott egy hátsó ajtó, jobbra van a toalett, mosógép nincs, de a sarkon van a mosodám. Ha felvállalja ezt a melót, akkor adok magának engedményt. 10%-ot. Na, elvállalja? Mondjon igent. Ne. Mondja, ki lesz a serif, a nagyfiú vagy a kisfiú? Nem az a kérdés, hogy ki lesz a serif. Ez a ház egy ócska pajta. Itt madarak röpködhetnek, fészkelhetnek és költhetnek. Nem így van, Charlie? Megfeledkeztem az időjárás jelentésről, mindenről megfeledkeztem, na csak egy perc. Azt fogom mondani, hogy a legkisebb bárányfelül is elosztott. Ebből megtudják a jó hír. Nem megy. Nem tetszik nekem ez a város, Charlie, felejtsük el. Szerintem egész szép hely. Koszos, büdös pöcegödör. Fél évig tartana, hogy úgy, ahogy rendbe hozzam, ha csak szét nem esne addig. Az összes földlakók közül pont engem kellett kiszúrnia. Ne tedd ezt, Charlie, ne, különben innen is kirúgnak bennünket! Stop, Charlie! Stop, Charlie. Hé, mi történik itt? Komolyan mondja, hogy mindezt ezzel a kis porrongyal csinálta? Hát ez valóságos csoda. Ezt be kell mutatnom a showban. Szóval elfogadta az ajánlatot, igaz? Na, fantasztikus. Szent villámszóró Mózes. Ha úgy ki tudja pucolni ezt a várost, ahogy ezt a rohadt házat kipucolta, akkor én egy egész lakásfogadást megnyerhetek. Várjon egy percet. Oké, minden rendben. Na, ez az. Hát akkor, hogy is van? Nem mondjon semmit, ne sugjon. Megvan. Ezen körzet lakóinak a nevében a reám ruházott... Joggal élve. Ja, igen. Tudja, van egy elég gyenge pontom. Kicsit rossz a memóriám. Ezzel a csillaggal magát... Igen, nagyon megható, ugye? Nem, nagyon szúrós. Well, I'm telling no lie. Every time that I try to do anything right, I end up in a fight every night. And the lady I'm with, well, she usually says, hello. Goodbye. It's amazing that I ever Jó reggel mindenkinek, és még egyszer jó reggel! Itt a Boldog Hávár beszél, kedves hallgatói. Két hírem van a számukra, egy jó és egy rossz. Ma Monroe-nak új serifje lett, ami remélhetőleg a törvényt és a rendet jelenti. De ugyanakkor van egy kis rossz hír is. Mert ha ez az új serif tényleg olyan rettenetes, hogy a fiúk állítják ott át a borbélyüzletben, akkor az Eldorado-napi zabálások, bunyók át fognak alapulni az amerikai forradalmi veteránok leányutódjainak anti-alkoholista tea délutánjává. Minden esetre üdvözöljük új serifünket, aki már meg is kezdte önjáratait. Tulajdonképpen most is itt kellene lennie. Na igen, éppen ebben a pillanatban halad el a rádióbodega mellett, és én mondom maguknak, nagyon megnyugtató látvány. Látni, hogy azt, amire esküdtet, vagyis hogy megvédem ezt a várost és ennek polgárait életem árán is, ha szükséges, ez a derékember komolyan veszi. Szép jó napot, serif! Igen, kedves hallgatóink, mint már mondtam, felettébb megnyugtató látvány.
Segíthetek, uram? Igen, én vagyok az új sheriff. Egy 10-es vagy, ez az első és utolsó őrjárata. Már adhatja is a dohányt. Nem kell elkapkodni. Beszélhetnék az igazgatóval? Kezeket fel! Itt most rablás folyik! Mindenki a pulthoz! Gyerünk, gyorsan! Mozgás! Mozgás! Gyorsabban! A felébe is! Mindenki pattanjon a pulthoz! Gyerünk! Majd kicsit korábban jött. Rendszerint a kávészünetben szokott ide érni. Fel a mancsokkal! Gyerünk! Gyerünk! Azt mondta mindenki! Szétlövöm az agyatokat! Hé, maga miért teszi fel a kezét? Mert azt mondta, hogy szétlövi az agyunkat. Gyerünk el! Hova be! Hova be! Ha egy hülye tyúk még egyet rikácsol, golyót küldök le a torkára! Oké, így szeretem én. Szépen, nyugodtan. Igen, így szeretem. Uramisten, ez megint kipucol bennünket. Lehúzhatjuk a róla. Azt mondtam, nincs duma! Uram, ez az új serifünk. Nincs rajta semmi új. Ez is olyan, mint a többi. Mit tud mondani? Mi a mentsége? Kevés a dohány? Vagy egyszerűen csak beijedt? Mindkettő. Igen. Szép magasra mancsokkal. Nézzük csak, mi lapul itt belül. Na, nem is rossz. Nem is gondoltam volna. Nekem nincs sem. Akkor mars odébb. Ne csiklandozzon! Hol a büftkód? Ne tedd próbára a türelmemet, sheriff. 3 másodpercet adok. 1, 2, 3. Az én türelmem is véges. Állítsd le magad! Az ablakot írja a számlámra. Ahogy óhajtja sem. Itt most rablás folyik. Fel a mancsokkal. A helyi pajkos motorosok, sheriff. Ezek elpusztítanak mindent, ami az útjukba kerül. Egy sáskarajt is megszégyenítenek. De talán ez alkalommal nem. Ahogy Ézsaiás próféta mondja, az igazság a legfőbb gyógyír minden nyomorúságra. Nos, itt megy a legfőbb igazság. Úgy éljek. Fel a kezekkel, itt rablás folyik. Ez mi volt, Howard? Semmi, csak a Harris fiúk hallottak magukról. A legjobb cowboyok. De inkább úgy ismerik őket, hogy a dinamit fivérek. Hídnöki szerepet vállalnak itt Monroe-ban, vagyis ha fizetsz, akkor nem robbantják fel dinamittal az üzletedet. Szerencsé, hogy a tűzoltóság pillanatok alatt el fogja oltani a tüzet. Ők az esteki Monroe-nak tűzoltóbrigát. Bravo, fiúk, ez a... Szép nyugodt város. Itt az önök halálni jó napot mindenkinek. A VHV adó sportközvetítés az a nagy nap eseményéről, a Monroe és Felton általános iskola kosárlabda mérkőzésről. Hát itt is vagyunk a stadionban, felugrás a labdáért, nagyon szép, Monroe a labda, vagyis a 13-asé. Szerelik a labda, átszáll a felzővonal, a 22-es játékos meredek paszkült a palánk alá, a kis Simons rádob, újabb rádobás, újabb 2 pont a Beltonja vár, de nem kell félni emberek, én bízom Monroe-ban. Eldobás után a 15-ös Charlie Warnerhez kerül a labda, visszafelé fordul, ügyesen beleáll a dobásba, bravo! Újabb 2 pont, Belton 40, Monroe 39. Időt! 2 oldalon időt kérnek. Chet Morris, a Monroe edzője maga köré gyűjti a gyerekeket. Az lenne a legfontosabb, hogy minden helyzetben fedezzék. Hogy a gyerekek meg tudják nyerni ezt a meccset. Csupa lendület és erő ez a kis csapat. Közben az eredmény Belton 40, Monroe 39. Az 1 pont nem elég. Te meg ide figyelj. Ne szögdítselj a labdával, érted? Minden reményen benned van, kisöreg, oké? Na akkor kavalajüvöltés! A Monroe
két csapatkapitány úgy ül egymással szemben, mint két cowboy pisztolypárba jelölt. A kis Charlie úgy áll a pálya közepén, mint Gary Cooper a csomp jelenetekben. A Welcome kezdi a játékot, már csak néhány másodperc van hátra, pontosan 32 másodperc. 22-es megint lejátszik a palánkra, rádobás, labda megsorog, ismét a 22-es rádob. A labda megállt bent. Kipattant! Egyenesen Charlie kezébe, aki megindul vele. Csinál egy cselt, megindul a labdával előre, úgy megy át a védőkön, mint kés a vajon. Fantasztikus slalom! A profitól sem lát ilyen. Ez az Charlie, ez az, megy! A mérkőzésből már csak 6 másodperc van hátra. Az eredmény 40-39, már csak 5 másodperc. 4, 3, 2, dobbal, Charlie, dobbal! Ki vagy te? Én új fiú vagyok ebben a városban, és nagyon messziről jöttem. Honnan jöttél? Én, honnan? A Minnesotai hegyekből. A nevem Charlie. Charlie Warren. Charlie Warren, hey! Nem szándékosan csináltam, csak így sikerült. Sajnálom, Charlie, de nem kosarazhatsz többet ezekkel a földi srácokkal. De miért? Azért, mert a földön senki nem tud ilyen magasra ugrani, hagyd abba. De én láttam olyan kosárjátékosokat, akik tudnak. Igen, tudnak, de azok 20 évesek, és úgy hívják őket, hogy Harlem Globetrotters. Én nem vagyok 20, és mégis tudok annyit, mint a Harlem játékosok. Azért, mert te földön túli srác vagy. Hát aztán... Úgy kell viselkedned, mint a földön innenieknek. Ha az ember 3 fickóval bunyózik, az földi viselkedés? Ha jól értettem, rám célzó. Nem szívesen tettem, de a munkámhoz tartozik. Ahhoz, hogy kocsit vezessen az ember, olyan öregnek kell lennie, mint te vagy? Nem feltétlenül, de azért nem árt. A gyerekek nem számítanak a földön? Nem az, hogy nem számítanak. Nem hagynád abba a hülyéskedést. Te egy földön túli lény vagy, de ez nem jelenti azt, hogy nem viselkedsz úgy, mint egy földi gyerek. Elég régóta itt vagy, tudhatnád, úgyhogy hagyd abba a faxniaidat. Most már érted. Én nem csinálhatok semmit, nem mondhatok semmit, nem érthetek semmit, vagyis legyek olyan, mint egy buta kis földi srác. Pontosan. És rossz sem lehetsz. Mi az ördög van az űrlámpáddal? Gyerünk gyorsan, menj oda! Hát hova? Menj egyenesen, aztán hirtelen jobbra. Majd adok én neked hirtelen jobbra, te kis szemtelen. Majd mindjárt kapsz egyet visszakézből. Itt meg fogok állni, mert a gyomrom azt mondja, hogy éhes vagyok. Nem te fogod nekem előírni, hogy mit csináljak. Csak nem fogok parancsokat elfogadni egy ilyen tökmagtól. Ha? Különben sem szabad üres gyomorral veszekedni. Rengeteg étterem van errefelé. Akarsz sülcsirkét, vagy pizzát, vagy 3 hamburgert, ha? Azt kapsz, amit akarsz. Kösz szépen! Egy tripla hamburger. Na. Hé! Azt hiszem, egy tripla elfenekelés nem ártana neked. Nem most. Charlie, ne csináld ezt a hülyeséget. Hát nem hallod? Nem hallok semmit. Ezek ők, én tudom. Ez a jel az övék. Kik? Milyen jel? Az idegenek. A Dimienről jöttek. Az a Kren rendszer harmadik bolygója. Ezek a hangok, amiket hallunk, az ő energiaátalakítóiktól származnak. Túl sokat nézed a tévét, fiacskám. Ez attól van. Nem, komolyan mondom. Értsd meg, ezek az idegenek. Veszélyes, kegyetlen népség, mindenre képesek. És miért probléma ez nekünk? Sózz oda nekik a te bidi-bidi-bidi-bididdel, és domban bú-bú-bú. Te vagy az, aki túl sokat nézed a tévét. Ezek tényleg az idegenek, és az a szándékuk, hogy elfoglalják a földet. Ugyan hagyd már ezt a hülyéskedést. Ez nem hülyéskedés. Tudod, ezeknek szuperfegyverük van. Kiszívja az emberből az akaratot és a tudatot, és közömbössé teszi őket. Honnan vagy te ilyen jól értesült?
Mentek a mi bolygónkra is, nem is régen, 100 vagy 300 béta periódussal ezelőtt. A nagyapám H723 sokat mesélt nekem róluk. Begyszóra. Gyermekmesék sárkányokról és boszorkányokról. Engem is ilyesmikkel ijesztegettek, amikor kisrác voltam. Ennyi az egész. Hé! Ezek neked idegenek. Hé, kik maguk? Te majom! Magyarázattal tartozom önnek, sheriff. Mi technikusok vagyunk a Nortoni űrmegfigyelő állomáson. Ez zárt terület mindenkinek, idegeneknek ide tilos a bemenet. Ezek az egyének is azok. Tehát megszegték a szabályt. Ezt azért másképpen is megmondhatta volna nekik. Ne vegye rossz néven, de mi nem tiszteljük az ön hatáskörét. Azt ajánlom, hogy inkább tisztelje. Ez a terület az én hatásköröm. Különben is minden zárt területet el kell keríteni és megfelelő jelekkel ellátni. Tehát ismétlem, ön súlyos testi sértés büntettét követte el, amire én vagyok a tanú. És önnek ezért bíróság előtt kell felelnie. Egy szóval letartóztatom, és kötelességem figyelmeztetni, hogy bármit mond, felhasználható maga ellen. Tudomásul vette? Mi használható fel? Mi a mennydörgős mennykő folyik itt? És kicsoda maga? Én a Monroe-i sheriff vagyok. És letartóztatom ezeket a technikusokat testi sértés miatt. Maga nem tartóztat le senkit? Megértettem? De ez büntetendő agresszív cselekmény. Mit halandzsázik itt nekem büntetendő cselekményről? Vegye tudomásul, hogy ez zárt katonai zóna, és nem tartozik a maga tetves városának a hatáskörébe. És amíg én vagyok itt a parancsnok, jobban tenni, ha több figyelmet fordítana a saját körzetére, ahelyett, hogy minket macerál. Remélem elég érthető voltam. Felfogta? Fel. Ha nem fizet $30,000, úgy felrobbantjuk, hogy felrepülsz az égbe. Ezt mondták a dinamitfivérek szóról szóra, és ők nem viccelnek, sheriff. Hol találhatók általában, amik? A bárban van a törzsei. Előre megyek. Bueno. Mi volna, ha egy sima fehér zakót húznék? Ó, nem, szenyor, mexikóinak kell lennie, mint annak a csaposnak, aki azelőtt itt volt. Ha felismerik, előkapnak egy bombát, és felrobbantják magát. Engem itt nem ismer senki. Gracias, sheriff. Hagyja ezt a sheriffezést, mert még meghallja valaki. Hé, sheriff! Sheriff! Bemehetek? Írtó furán nézel ki, sheriff. Mi a fenét keresel itt? Én nem a csapost keresem, hanem a sheriffet. Ha a szükség úgy hozza, akkor egy sheriff is lehet csapos, érted? Már te nagy okos. Nem. Nem. Én itt inkognitóban vagyok. Te
Te tudod, hogyan kell csaposnak lenni? Hogy tudom-e? Fiaskám, te viccelsz. Egy spéci tumbler tropikát, és csinálja jó erősen. Egy tumbler micsodát? Egy TTTS, egy tumbler tropikás specialitás. Egy TTS, nem probléma, szenyor. Helyes, azt szeretem, az adja meg az ízét. A paprikát se felejtse ki belőle. Sí, szenyor. Késő van, Charlie, gyereknek ágyban a helye. Tűnj el. Nem mehetek. Bizonyítékokat szereztem. Mi a csodáról? Arról, hogy azok a fura alakok idegenek. Még mindig az idegenek miatt aggódsz. És bele az egészet, Fajti. Álljon meg a menet. Mi a jó Istent akar azzal a konyakkal, he? Ez a lelke. Micsoda perverz ötlet. Ezeket a röntgensugár fotózó lencsékkel vettem föl. Mit vettél fel? Ezeket a képeket. Nézd csak meg. 3-szoros röntgenszűrőn nyomtam át őket. Biztos, hogy idegenek. Ezek robotok. Nézd meg, nincs bennük semmi emberi. Rázza csak, rázza. Nincs bennük semmi csont vagy szövet. Most már hiszel nekem? Olyan ötvözetből vannak, ami nem létezik a Földön. Istenemre úgy néznek ki, mint a mosógépek. A tojás, megfeledkezett a tojásról. Nem, szenyor, még nem volt itt az ideje, majd most. Most akkor most. De ne felejts el, hogy jó csípősen szeretem, legyen benne jó sok bors, én úgy imádom a borsot. És most? Mit most? Ollé! A puskám micsoda szakértő, maga aztán érti a szakmát. Na, víz, ezt nevezem. Le vagyok nyugodva. A végén még maraszkiló lesz belőle. De gyönyörű, ezután mindig így fogom inni. Van egy pár kép még, serif. Ezeknek nem csak vezetékek vannak a fejükben. Neked már rég ágyban volna a helyed. Nem akarok ijesztő fényképeket nézni. Jól van, megyek. Kész az italom? Majdnem, szenyor. Ollé! Elég erős. Jól megborsoztad? Pont a megfelelő. Nagyon így csiklandozó. Fanta.
Földi ember ütött meg? Igen. Hol? Koordinációs elektromágneses rendszer. Index áramköre? Index áramkör ellenőrzése. A próbapálcikákat. Veszély! Előhívó szenzorok bedugva. Azonosítási áramköre? Matrikula 38, processz CPU. Megváltoztatni az összes moduláris komponenst. Azonosíthatatlan, nem emberi eredetű hang kisugárzása. Vészriadó! Ilyen késő este már nem jönnek, jobb lesz, ha hazamegyek. Késő, uram. Mi? Ők azok. A dinamit fivérek. Mindenki kifelé! Mozgás! Én tisztességesen figyelmeztettem magát mexikói. Te nem csináltál semmi tisztességeset egész életedben, pont 3 másodpercet adok, hogy eltűnj. 1, 2, 3, gyerünk! Én... Na majd én! Pici! Ez a női vésző, nem szégyeli magad! Nem voltál még, most nem láttam a feliratot! Afa be! Itt Howard! Doki, na végre! Jöjjön már, jöjjön! Azt hiszem már, hogy ismeri a serifünket. Jó estét, uram! Na, miért tartott ilyen sokáig, Doki, mi? Jöttem, amilyen gyorsan csak tudtam. Mi a baj a fiúnak? Hát gondolom, ezt talán majd maga fogja megmondani nekünk, Jó, nem? jó. Fogja a táskámat. Én amikor érzem, hogy bujkál benne valami, főzök magamnak egy jó erős kamilla, tehát az a legjobb orvosság. Ismerem a maga gyógyteáit, Howard. 95%-os viszki, igaz? Jobb, mint a maga vacak orvosságai. Hát biztos, hogy jobb. Tökéletes gyógyszer. Egyszer egész éjszaka ijázott tőle. Szamárnak képzelte magát. Inkább arról beszél, amikor maga egész él húhogott, mint egy bagoly. Akkor farsang volt. Doki, ha nem vette volna észre, ez a gyerek beteg. Bocsánat. Nyisd ki a szád, fiacskám. Doktor, mi a diagnózis? Diagnózis? Semmi a világon. Minden a legnagyobb rendben. Sheriff, ezzel a gyerekkel valami nincs rendben. Azért parancsoltam ágyba. Úgy értem, a betegsége szokatlan. Nézd, Doki, lehet, hogy a maga hőmérői körül van a bibi. Igen. A legjobb minőségű hőmérők, én árusítom őket a patinak. Igen, csak néha fölrobbannak. Sheriff, Zselkécsi veszélyben vagyok. Invázió, az idegenek inváziója. Én láttam őket a katonai rádióállomásnál.
A gyerek félrebeszél, magas láza van. Azt én is tudom. Ne tanítson engem a mesterségemre. Nyugodj meg, fiacskám. Adok neki egy injekciót. Nyugi, fiú, nyugi. Sheriff. Igen? El kell jönnöd megnézni. Ígérd meg, hogy eljössz. És meglátod, hogy igazam van. Itt vannak az idegenek. Ezek csak ugyan léteznek. Ígérd meg. Ígérd meg, kérlek. Mit számít egy ígéret? Úgysem fog emlékezni rá, ha elmúlik a láza. Tegyen a kedvére. Jól van. Oké, megígérem. Kösz. Ez majd leviszi a lázát. Le kell, hogy vigye. Ha maga mondja. Én mondom. Nyugi, fiatalember. Csak egy másodpercig tart. A nagy bőnök kiszáll. Jobban éleszünk. Gyerünk befelé tőle. Na most. Igen, úgy érzem, nekem is mennem kell. Jaj, kívánja az indiánokkal egy koszos mosodat, ide se teszem be többé a lábam.
Nem látjátok, mi van itt? Csináljatok rendet! Na, gyerünk gyorsan, gyorsan, gyorsan! Kinyifantom. Ne halandzsáz itt kínaiul, mert abból egy szót sem értek. Na, gyerünk nyomás, csináljatok rendet! Na, 7 még itt neki! Honda. Az, Kawasaki. Suzuki. Yamaha. Ez japánul van, Mr. Hall. Mindegy, keleti. Egyre megy. Téged egy percre sem hagyhat magára az ember. Ne jártasd a szád, hanem eredj vissza szépen az ágyadba. Miért keltél fel? Még nem vagy jól. Nem, már jobban vagyok. Azért jöttem, hogy emlékeztesselek az ígéretedre. Ígéretemre? Megígérted, hogy elmegyünk és kinyomozzuk az idegeneket. Kikémleljük azt a fura űrobszervatóriumot. Jól van. Ígéret az ígéret. Gyerünk! Állj! Nem mehetnek tovább, ez zárt katonai zóna. Én Monroe város serifje vagyok. Az a parancs, hogy ne engedjek be senkit. Szerintem ez alkalommal Monroe serifjével kivételt lehet tenni. Az, hogy valaki serif még nem jelent semmit. Nincs kivétel. Haladéktalanul hagyja el a területet. Keresek valakit, aki megszökött a börtönből. És ilyen esetekben a serifeknek joguk van belépni mindenféle területre, legyen az bármilyen zárt is. Igen. Csak hogy a szabályzat úgy szól, hogy itt a serif csak katonai kísérettel közlekedhet. Oké, semmi kifogásom. Gyerünk, te impellér. Állj! Hova megy ez a gyerek? Csak a serif mehet. De a szabályzat szerint a serifnek joga van egy segédhez, aki a segítségére van. Na és? Ő az én segédserifem. Túl kicsi. A szabályzat semmit sem mond az illető magasságáról. Én nem a méretéről beszélek, hanem a koráról. A legfőbb szabály, ne húzz ujjat a seriffel. Ne lábatlankodj itt, hanem engedj átmenni. Gyerünk, segéd. Irányító központnak az ügyelettől. A serif és helyettese elindul. A csillagok mérése és figyelése. Ez a mi munkánk. Ez itt a szomszéd galaxis. Más kapcsolódtáblákat is mutathatok, ha érdekli. Ez a Pegasus csillagkép, serif, és a hangjának visszhangjai. Ez mind szép, de én egy szökött rabot keresek. Már mondtam, hogy automatikusan ellenőrző rendszerünk azonnal jelezni az illetéktelen személy behatolását, és tévedés kizárva. Tudom, de azért én gyanakvóbb vagyok. A kompjútereket illetően? A tévedéseket. Kétlem, hogy éppen a takarító eszközeink között találná meg a szökevényét. Mesterséges fény mellett dolgozunk, de nincs semmi rejtegetni valónk. Igen, maga egy kicsit sápadt. Szerintem attól van, hogy rosszul táplálkozik. Ezt a makrobiotikus diéta okozza. Mi van, Charlie? Bocsánat. Mit mutogatsz? Olyan ez a miskulancia, mint egy tivoli játék. Mi köze ennek a tejúthoz meg a Pegasushoz? Amit ön most lát, annak titoknak kell maradnia.
Egy emberi alakú robotot próbálunk tökéletesíteni. Miért kell, hogy ez a szegény robot emberformájú legyen? Alkalomattá jól helyettesítheti az embert. Sok mindenre használható. Nehéz ügyeleti munkára, atomerőművek irányítására, interplanetáris űrutazásokra, amelyek több fényévig tartanak. A végén még eladjuk a lelkünket egy robotistenségnek. Ki programozza be az igazságot, amit követnie kell? Ez a probléma, de nem olyan leküzdhetetlen, mint gondolja a sheriff. Az én dolgom csak az, hogy emberi külsőt adjak a robotnak. Ami a szívét, lelkét, emberi természetét illeti, azt át kell engednem jövendőbeli kollégáimnak. Minek a napszemüveg, ha nem süt a nap? Több felvilágosítást nem adhatok, uram. Jól tette, hogy hozzám fordult, sheriff. Ez nagyon komoly dolog. A világ végveszélyben van. Értesítenünk kell a vizsgálóbírót. Jól tette, hogy hozzám fordult, sheriff. Ez nagyon komoly dolog. A világ végveszélyben van. Értesítenünk kell a polgármestert. Jól tette, hogy hozzám fordult, sheriff. Ez nagyon komoly dolog. A világ végveszélyben van. Értesítenünk kell a kormányzót. Jól tette, hogy hozzám fordult, sheriff. Ez nagyon komoly dolog. A világ végveszélyben van. Értesítenünk kell a tábornokot. Maga egy felbújtó. Felforgatja a közrendet. Már figyelmeztettem, sheriff. Parancs teljesítve. Új parancsra várok. Parancs teljesítve. Parancs teljesítve. Parancs teljesítve. Parancs teljesítve. Tökéletes, a legtökéletesebb. Teljes rezignációban reagálnak. Az akaratukat a kezünkben tartjuk, hamarosan minden földlakó elpusztul, és ez a bolygó végre a miénk lesz. De hogy tervünket véghez vigyük, előbb ezt a földön túli kölyköt kell likvidálnunk. Az energiaforrást a játékmackó irányítójára összpontosítani. Kiiktatni ezt a játékmackót! Gyorsan, gyorsan! Neutralize Toy Bear. Neutralize Toy Bear. It's on the big circuits out, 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 circuits out. Gyorsan ide fel!
Mit szólnál hozzá, 46-osba tennék? Imádni fogja a 46-osra, csak napfény van. Igen, ezek a förtelmek is tetszeni fognak neki. Remekül meg lesz velük, ő is épp olyan okázé. Pont közéjük van. Remélem a mi kis drágaságaink szeretettel fogadják majd. Meghiszem a tárt karokkal, igaz, Csed? Kaptatok egy társbérlőt, fiúk? Az új haverotok. Az a Bunko Romero. 5 gyilkosság. Gégyemetsző Bréner. 4 gyilkosság. Hogy is becézik? Ne bánts, virág! Az meg ott Viking Henderson, a holland. Ő passzióból gyilkol. És Harry Coleman, aki azért tenyészt kanálikat, hogy kitekerje a nyakukat. Hello! Szórakozás, fiúk! Már kitikkattál? Emeld fel a feneked. Hé, fiúk, nem vettétek észre, milyen rendetlenség van itt? Hé, ebből jó takarítónő lenne. Lesír róla. Kezd a budi kitakarításával, aztán nyald fel a padlót. Vesd be az ágyam. Most ki a gatyám. De most rögtön. És miért nem a haverjaidat kéred meg? Nem, szenyor, itt az újoncok úgy ugrálnak, hogy mi fütyülünk. Nem tetszik? Oké, uraim. Ezt most a ripicsára verik. Laposra. Azt azért nem szeretném, ha agyon vernék. Na, ennek jól nekiestek. Hé, mi történik itt? Azonnal hagyjátok abba! A világ legjobb színvárja. Még egy kortyot. A sarkát is glancolom, jó? Jól csinálom? Mi az Isten van itt, megőrültetek? Nem bánjuk, a szórakoztok, de mindennek van határa. Gyere, úgy látom. Muszáj lesz rendbe tanítani azt a csürhét. Ne, esküszöm! Ne, uram, itt Mi folyik ott? ne meg a holnap reggel! Azonnal beleadom a leolvasra! Viszlát, fiúk! Hasta luego! A lépés indulj! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Charlie! Charlie! Hol a fenében van? Charlie! Te jó ég, Mr. Howard. Mi történt? Elvitték a fiút. Ne kérdezz, hogy miért. Én megpróbáltam, sheriff, megpróbáltam megakadályozni. Tehetetlen voltam velük szemben. Azt sem tudom, kicsodák. Nagyon kemény fickók, egyedül nem boldogul velük. Nyugi, Howard, bízza csak rám. Felkészülni a műveletre. Ne! Ő lesz az első ember alkatú robot. Ne! Én a Pegasus csillagképből vagyok. Én nem vagyok humanoid. Sheriff, könyörgök, segíts! Segíts! Meghalok, ha megoperálnak! Könyörgök, segíts!
hogy figyeljen rá. Nekünk nem valami jó a hírünk, ha arról van szó, hogy meg kell tartani a törvényt. A közösségi szellem sem a legjobb nálunk. De most Monroe veszélyben van. Sőt, az egész világ. Bevallom, én még mindig bízom a Monroe-iakban. Ha igazán észhez kell térni, akkor észhez térnek. Arról van szó, hogy valakinek szüksége van a segítségetekre. Az most lényegtelen, hogy ki az illető. Vakon engedelmeskednek nekünk úgy, ahogy ezentúl minden humanoidnak engedelmeskednie kell a mi felső akaratunknak. Bekeríteni az ellenséget! Fújd a parancsot! A te ellenséged Monroe sheriffje!
Elnézést, uram! Kezdenek felülkerekedni. Bekapcsolni azonnal a tömegbénító kisugárzót. Meggondolatlan parancs. Megismételni? Meggondolatlan parancs. Tegyenek bele egy új viselkedés vezérlő egységet. Ismételje meg. Megfontolt, óvatos, bölcs parancs. Bekapcsolni a tömegbénítót. Ellenőrizni a reakciót. Csökkenteni a hatékonysági IQ-jukat 2 ponttal. Csökkenteni még 1 ponttal. Hogyan lehetséges, hogy még mindig ellenáll? És mit akar ez itt? Feltehető, hogy őre ez a mennyiség nem hat. A logikai egységünk szerint ellenőrizhetetlen erőt fejt ki a mi energiaforrásunkkal szemben. Ellenőrizni az érzékelő faktort. Indítsd a kompjútert! Parancsa humanoidnak, lépjen előre, lépjen előre, lépjen előre, állj! Előrehozni a 22-es pozícióba. Kompjúter a humanoidnak, jobbra át, 10 lépés előre, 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 előre. Ellenállási koeficiense rohamosan emelkedik. Vissza még 2 ponttal. Humanoid, hátráljon, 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 állj, balra át, előre. Az alany felsőbbrendű energiával rendelkezik. Vissza még 2 ponttal. Reakció vizsgálat szükséges. Reakció vizsgálat szükséges. Most már hamarosan rájövünk.
teszthez látsz módot. Nem világos. Mi a tény megállapítás? Kompjúter, válaszolj! A humanoid immunis a mi energiánkat szemben a humanoid biomagnetikus energiát sugároz. Vészjel, megsemmisíteni! Rövidzárat robotika mellé. Pont a közepén. Humanoidnak vége. Azt te csak hiszed. Veszély, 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 veszély. Idegen, idegen, itt egy harap, szegény, robot. Jár a baba, jár, baba mellé, idegen. Áll a baba, áll, mint a gelde száll. Jár a robot üt, Két robot kidőlt. közelem. Robot mellé, robot mellé, robot mellé, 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 mellé. Rövidállat. Idegen, idegen. Jár a baba, jár, baba kézen jár. Idegen, köszönöm, nem történt semmi. Járna velem egy táncot, nem lehet, lejártam. Járna velem egy táncot, nem lehet, lejártam. Járna velem egy táncot, nem lehet, lejártam. Átkapcsolni öt megsemmisítésre, véglető, átkapcsolni öt megsemmisítésre, véglető, átkapcsolni öt megsemmisítésre, véglető, átkapcsolni öt megsemmisítésre, Serifünknek és segédjének a mai Eldorádó nap a legfényesebb lesz Monroe történetében. A halál remegni az élet se kutya! Ezt kívánja az önök boldog hálárgya, a VHV, Monroe kedvenc adóján. És most búcsúzzunk egy harsány juhé, juhúj, juhóa! Ahogy sejtettem. Azonnal kiszolgáltatni ezt a gyereket. Sajnálom, kapitány, nem megy. Miért nem? Azért, mert randevunk van a srác űrhajójával. Úgy látom, azt hiszi, egy fafejű marhával beszél, aki nem tudja, ki az ellensége. Igen. Ördöge van.
kívülieké változtassalak titeket? Már csak az hiányozna nekünk, Charlie. Well, I'm telling no lie. Every time that I try to do anything right, I end up in a fight nearly every night. And the lady I'm with, well, she usually says goodbye. It's amazing that I ever get by. What happens to me, I think you'll agree. Like dinner for two, well, what would you do? I ask for the bill, and to my despair, my money's not there. Mister, nothing goes right. Everything's wrong. Nothing goes right. Leave me alone. Let me go home. Look at me now. Leave me alone to cry. Even at school, I was the fool. Breaking my neck, oh, what the heck. Mister, nothing goes right. Everything's wrong. Leave me alone and go home. I'm tired of living. I think I'll give it. 'Cause I just keep on hurting myself. I'm going crazy. I'm tired of lazy. And so to keep out of trouble, I won't even get out my bed. I'm tired of living. I think I'll give it. 'Cause I just keep on hurting myself. I'm going crazy. I'm tired of lazy. And so to keep out of trouble, I won't even get out my bed. Take a look at me now. What have you done? Show you how. Having some fun. I'll do it again. Look at me now. Playing a game of fools. Nothing goes right and it's all wrong. Even in trying to sing this song. Sing it again. I'll sing it again. Sing it again and we'll go home. It's a terrible shame.